Sziasztok! Úgyhogy Szédelmalomban tartózkodom most ilyen gyémánt és aranybányában. Mindjárt meg is mutatom nektek. Pont itt a helyiek ássák, illetve mossák az aranyat és a gyémántot. Nagyon, de nagyon kimerülő, mert hát mindent kézzel csinálnak. Úgyhogy már is mindjárt megmutatom nektek, óriási ilyen 4-5 méteres okakot ásnak, és ebből nyerik ki a helyi szoványagrákból a gyémántot, és az mellett a melléktermék még az arany. Ekkor óriási lukakot ásnak, most egy kis pihenőt tartanak, és ahogy beérkeztünk, óriási több tonnát mozgatnak meg, és napi ilyen megkeresésére, élettartásban, amit tudnak azután cserélni rajta, illetve vagy eladni. Mindjárt felmutatni a következő videóban, ahogy mekkora mennyiséget tudnak per nap kiprodukálni. Ők úgy mondják, hogy körülbelül a kiprodukálás az ilyen napi 1-2 karát, és ez átszámolva ez egy ilyen napi 2-től 10 dollárig, amit meg tudnak itt keresni, úgyhogy eladják a helyi brokereknek, és ezt azután pénzét tudják tenni. Sajnos a gyémánt az elég ritka, illetve hogy nagyot találnak, ahogy nagyot találnak, vannak itt fölöttük emberek, akik folyamatosan figyelik őket, és szó szerint így, hogy elveszik, és ők pénzét teszik, azután kifizetik itt a helyi embereket. Átlagos napi fizetés itt náluk a 2 euró, az durván, ha ilyen otthoni napszámba veszük, hogy egy hónapban 20 napot, hogyha dolgoznak, akkor csak egy ilyen 40 euró. Nagyon kedvesek, azt hozzá kell adni mindenhol, tehát karokkal várnak minket, úgyhogy szokunk velük ilyen interjút végezni. Azt fogjátok látni a videóinkban is, természetesen következőkben, illetve még abból a kevésből is, ami van nekik, mindig megkínálnak minket nagyon sok dologgal, vízzel, étellel, úgyhogy nagyon-nagyon kedvesek. Lassan megyek is, és csinálom a következő videót, interjút. Addig is sziasztok!